2023. Grappling Magyar Bajnokság. Szia, mester! Grappling junior női 58 kg kategóriában második helyezést ért el Barányi Alexa sportegyesület. És első helyezett, valamint magyar bajnok lett Szentgyörgyi Anna sportegyesület. Nincs. Nem is tudtam, hogy bazom. Ne kapkodjál, ne kapkodj, fordulj be! Ott a lába elől. Kampozz be! Szedd a karját, karját szedd, ne a nyakat, kart. Ne a 50-50-t keresd, kar-kereszt húzásba. Grappling Magyar Bajnokságon Grappling junior női 90 kg kategóriában második helyezést ért el Katona Tina, Fox sportegyesület. Grebicsez, azaz. Szedd a hátát. Guillotine, vagy szedd a hátát. Hónaj alól. Told a fejeddel az arcát. Ne engedd, hogy ő azaz, oldalról. Be is léphetsz külső gáncsra. Ott a lába elő, lábadnál. Hadd dolgozzon. Told. Forgass tovább. Hozd be a half butterfly. Nagyon jó. Gyere ki side-ba. Side guardba. Swippeld ki, azaz, swippeld meg. Gyere. Lábad a helyére tedd a lábad. Lábad a helyére. Mindkét lába a helyén legyen, nincs a helyén. Gyere, XL. Gyere. Húzd meg a lábát még. Guillotine. Húzzad. Menj utána, húzzad. Szép. Szép volt, Artúr.